Márton László, Bóven monológia, sötétben. Hol szabadság van, ott szabadság van. Nem csak az elpusztított tájban, nem csak a lelki félhomályban. Hol büntet, és nem kitüntett a csüggedő tekintet. Nem csak a partalan vitákban, nem csak a promiszkuitásban, nyilvánosság előtt, s az ágyban, s a szállhatatlan szállodákban, a jégveremben, az étteremben, és a vasúti menetrendben. Ott szabadság van az orban és a szájban, az okozatban és az okban, a felgyűlt szemét kupacokban, mire szabadon száll a döglégy. Ott a múlandóság öröklét, hol szabad a tárgyak esése, mint az emelkedés esélye. Ott szabadság van nemcsak a méltatlankodásban, a társadalmi erjedésben, a rémhír terjedésben, a félelemben és a sérelemben, ott minden szabad mindenkivel szemben. Hol szabadság van, ott szabadság van. Minden lerakódó mocsokban, anyagokban s műanyagokban, abban, ahogy a ködből ezerféle zajbömből. Abban, hogy mi sem titkos, tudható, ki mit dugdos. Hol szabadság van, ott szabadság van, nem csak a nagybetűs címekben, a célzatos újságcikkekben, és nem csak abban, hogy a hátsó gondolatok mögül kilátszó leghátsók mögül egyik-másik gondolatlanság is kilátszik. Hol szabadság van, ott szabadság van, az áram és gázszolgáltatásban és minden máladozó házban, a szerződések betűjében, az ígéretben és a szószegésben. Abban, ahogy felnő a gyermek, akit szülei nem nevelnek. Hol szabadság van, ott szabadság van a részletekben és a totalitásban, a bármiről hihető jóban, apátiában és agresszióban, az elzárt olajvezetékekben, a műholdakkal figyeltékben, az értelmetlen mondatokban, a szótövekben és ragokban a teljes bizonytalanságban, a levegőnek mondott mérges gázban. Szabadságot világít át a röngen, szabadság van a börtönökben, hol szabad szabályok lakolnak, kinek a mánál szabadabb a holnap, s ha megpróbálna bárki a szabadsággal szembeszállni, az a megtestesült szabadság. Melyért életüket adták oly sokan. És most szabadság van. Középszerű, fantáziátlan, és mint a beton oly tömör lesz, megízleled és megcsömör lesz, de nem menekülsz tőle mégse, mert nincsen se hossza, se vége. Te is egy darab szabadság vagy. És ha meghalsz, a szabadság rád vagy. Ő mondja meg, mi lettél. Hirtelenebb hírednél.